Start. Elindult az októberi handicap, ki az egész mezőn, tábortűz kezd egy kicsit gyengébben. Hédit látom ott mögötte, illetve mellette. A többiek azért igencsak elléptek most már tőlük. Delinda az, aki vezetett egyelőre, mellette pedig bent a falon Baza. Baza, illetve Delinda jó pozícióban vannak az istállótársak, ajánlott egészen kívül stafét. A kettő között jön a favorit Rio Bono, és Dárdahegy az, aki még az élmezőnyel tud tartani. Nagyjából 6-8 hosszan mögöttük talán tábortűz megkezdi az árkózást. Hédi egyrészt nehéz helyzetbe hozza magát, amikor most már érkezik a kanyarba a mezőny. Delinda most már egyedül vezet mögötte Baza és Rio Bono. Delinda, Baza, Rio Bono ajánlott némi meglepetése, megy visszafelé a helyére. Tábortűz az, aki megérkezik az utolsó 800 méter kezdetén. Delinda, Rio Bono, a már lovagolt Dárdahegy, Baza és Staféta, tábortűz pedig fokozatosan zárkozva, lassacskán utol fogja érni most már a bolyt. Ajánlott visszaesik egészen a mezőny végére, Hédivel egyetemben. A befutóra fordulva, még mindig Delinda vezet mellette, sokkal könnyebben jön a favorit. Rio Bono könnyedén sétál ott a vezető ló mögött, és aki még elindul nagy lendülettel, az Staféta, tábortűz lendülete megtört és visszaesett. Az utolsó 200 méterhez közeledve most már Rio Bonot is lovagolnia kell ifjabb Kozma Istvánnak. Delinda szívósan védekezik, kívülről jön Staféta, hárman fej mellett, és Staféta az, aki átveti most már a vezetés az utolsó 100 méterhez érve. Rio Bono visszacsúszik a harmadik helyre, Delinda vagy Staféta, ez a kérdés. Delinda szívósan védekezik, visszatámad a falon, Delinda vagy Staféta, Staféta vagy Delinda, Delinda talán hazaér, Staféta mögött Rio Bono lesz a harmadik. 200-nál már előláttam Stafétát, a végén viszont nagyot küzd Delinda, és valóban legutóbb már mutatta a Gáblik Antal emlékversenyben, hogy visszatérhet a jó formája, és az a jó forma vissza is tér, azt gondolom, ez egyértelmű. De a Stafétával küzdött a végén, és talán erre kevesebben számítottak. Sorrend, célfotó az első helyre, harmadik a négyes, ismétlem, célfotó az első helyre, harmadik a négyes. Célfotó az első helyre, harmadik a négyes, száznál látszott, hogy nem lesz ez ennyire könnyű menet, mármint staféta szempontjából, de Linda nagyon szívósan védekezik. Itt egyértelműen elől van, jön rá, staféta, kinek jön ki jobban a lépés a végén. Ajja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 jj
Lehet. Figyelem, az ötödik futam nem hivatalos befutási sorrendje. 8-as, 6-os, 4-es. Ismétlem, 8-as, 6-os, 4-es. Elsőre éreztem jól itt a lassítás alapján, már sokkal bizonytalan voltam, de ezek szerint Derinda megőriz valamennyit az előnyéből. Egy újabb német Ildikó siker, ezúttal Fézer Róbert és Derinda jó voltában. 8-as, 6-os, 4-es a favorit, csak harmadik Derinda győzelme, azt gondolom nem meglepetés. A kis stafétával számolt, azért az nem jár rosszul. Látványos küzdelem ebben a másodosztályú handicapben. Három percet mondanak Longchamp-ban. Kedves nézőink, 8-6-4, tehát nem hivatalosan a sorrend az októberi handicapben, azaz győz Derinda, és közben három